Az aktív szponzoráló program az ASP. A DXN új programja, ami a vásárlóknak extra ajándékot, az üzletileg érdekelteknek pedig extra bevételt kínál. Ezek az előnyök csak úgynevezett ASP csomagok megvásárlásával valósulnak meg. ASP csomagot minden tag csak egyszer vásárolhat, soha többet. Bármikor megvásárolhatja, időbeni megkötés nélkül, de csak egyetlen egyszer. A tartalmát szabadon, bármilyen megkötés nélkül maga állíthatja össze. Egy ASP csomagnak el kell érnie a 100 PV pontértéket, viszont felső határa nincs. Akár több ezer pontértékű is lehet. A csomag ára 100%-ban visszatérítésre kerül, levásárolható kedvezmény formájában. Érdemes tehát jól átgondolni a csomag értékét, mivel csak egyszer lehet szert tenni erre a kedvezményre. Tulajdonképpen a csomag tartalma ajándék, és minél nagyobb a csomag, annál nagyobb az ajándék is. Ez a levásárolható kedvezmény a csomag megvételétől számított 3 éven át érvényesíthető, és minden vásárlás értékének a 10%-a fizethető belőle. De nem csak annak éri meg az ASP csomag, aki megvásárolja, hanem annak is, aki a struktúrában a vásárló felett áll. Ő ugyanis ezután a csomag után 60% visszatérítést kap. Egészen pontosan az összeállított felső határ nélküli csomag SV értékének a 60%-át. Egy szinttel feljebb 10% a bónusz a csomag után, és a következő 2 szinten is van még 5-5%. Ezek a jutalékok csak ASP csomagok után járnak, és csak addig, amíg valaki benne van ebben a programban. És ebben a programban attól a pillanattól kezdve, ahogy egy adott országban bevezetik, mindenki benne van. A régi tagok a bevezetéstől kezdve az első 3 hónapban, új belépők a belépésüktől számított első 5 hónapban automatikusan a tagjai. Minden feltétel nélkül élvezhetik az előnyeit, és nem szükséges az, hogy ők is vásároljanak ASP csomagot. A kezdeti időszakot követően azonban már csak akkor, ha bizonyos feltételeket teljesítenek. Az ASP program bevezetésekor már meglévő tag számára a feltételek a következők. Legyen legalább 6 új belépője, legalább 100 ponttal az első 3 hónapban. A 4. hónaptól a feltétel havonta 3 új belépő minimum 100 ponttal. Új tagok számára. 5 új belépő az első 5 hónapban minimum 100 ponttal. A 6. hónaptól ugyanúgy, mint a régieknél, 3 új belépő minimum 100 ponttal havonta. Aki egyszer kiesett a programból, nem kerülhet vissza soha többé. Egy naptári évben 2-szer lehet 1-1 hónapra szünetet kérni, amikor nem kell teljesíteni az aktivitási feltételeket, és mégis bennmaradhat a tag a programban, és kapja az ASP csomagok után a jutalékát. Ezt azonban az adott hónap 5-éig, vagyis előre kell jelezni az e-worldben. Ez a felfüggesztés nem kérhető az első 3, illetve az újaknak az első 5 hónapban. Habatortán, a bevezetésnél az első 3 hónap ASP pontjai duplán számítanak. Vagyis, ha valaki nagyon hajt egy üzleti szintre, soha vissza nem térő alkalom, hogy fele annyi ponttal elérjen egy új szintet, hiszen ezek a pontok duplán számítanak.